Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Múzsák Podcast eddigi legkülönlegesebb szerintem adásában. Itt vagyunk a dübörgő 20-as években, ugyanis elindítjuk a különkiadás sorozatunkat, ami a másik különkiadásunkat. Igen, mert szeretnénk így végig menni az évtizedeken, és ott mindenféle dologról beszélni. Nem egymás után fognak ezek következni, de néha meglepetésből évtizeddel bedobjuk. Tehát dübörgő 20-as évek, és egyébként pedig ugye a Múzsák Podcastnak már a hetedik epizódja. Itt vagyunk a K-galériában, ami 6. születésnapját ünnepelte tegnap, úgyhogy boldog születésnapot ezen keresztül is, és Koncsik Lilka vagyok, szépségkereső, a hivatalos megnevezésem, mert minden, amivel foglalkozom, ezt igyekszem kutatni és megteremteni, mindabban, amit fogyasztok, mindabban, amit alkotok, ami főleg írás, színház és művészet és divatipar. Én pedig Mancs Marianna vagyok, ugye hétköznapokban könyvtárosként dolgozom, emiatt egyébként a történetek érdekelnek leginkább, és az, hogy ez hogyan érinti meg az embereket. Nagyon szeretem a popkultúrát és a trendeket követni, nem mint személyesen, hanem mint mit mond ez igazából el társadalmunkról. Úgyhogy akkor nézzük meg egy különleges társadalmi korszakunkat. Bizony, és akkor a szó a rádióé, ugyanis most következnek a 20-as évek hírei. ...1920. augusztus 27-én az első kereskedelmi rádiócsatorna megindul Amerikában. 1921-ben a Chanel divatház kijön ikonikus Chanel No. 5 illatával. 1922 megalakul a Szovjetunió. Howard Carter felfedezi Tutanhamon sírját, és ezzel elindít egy nagy orientális, Egyiptom, okkult divathullámot, ami kitart az egész 20-as évek alatt. És napjainkig is. 1923-ban pedig felállítják a Hollywood feliratot, akkor még Hollywood Land, illetve Walt Disney és a fivére megalapítják híres rajzfilmstúdiójukat. 1924 megtartják az első téli olimpiát Chamonixben, és 1925 feltalálják a fogyasztott ételt. Illetve F. Scott Fitzgerald kiadja a Nagy Gatsbyt. 1926. augusztus 23-án meghal Rudolph Valentino, a néma filmsztárja, és az első nagy férfi szexbálvány. Október 31-én, azaz Halloween estéjén pedig rejtélyes körülmények között meghal Harry Houdini, magyar származású amerikai illúzionista. 1927-ben bemutatják az első egész estés hangos filmet, a Jazzénekest. 1928 Alexander Fleming feltalálja a penicillint, és ugyanebben az évben Tihanyi Kálmán feltalálja a töltéscsatolt első CRT tévét és kamerát. És végül pedig 1929. október 24-én beüt a fekete csütörtök a Wall Streeten, azaz összeomlik a New York-i tőzsde, amely a nagy gazdasági világválságnak a beindítója, és egyben a dübörgő 20-as évek vége is. Köszönjük szépen a rádiónak! Tehát ezek történtek nagy vonalakban a 20-as évek alatt, és sok mindenről ezek közül fogunk is beszélni, de jöjjön is az első szekciónk, és át is adom a szót, hogy mi is ez a dübörgő 20-as évek. Miért is dübörögtek? Ugye rengeteg néven szoktuk illetni ezt a korszakot, ugye ez az aranyévek, ez a jazz korszak, arra majd külön nagyon ki fogunk térni, hogy miért ez a jazz korszak. De igazából ugye az, hogy ennyire elkülönüljön egy korszak, 10 év. 10 év az nem sok idő. De az 1910-es éveket elvitte az első világháború. A frontról a fiak hazajöttek végre. Vagy nem. Vagy nem. Erről is sokat fogunk talán beszélni. De közben azért a nőkkel is történt ez az, hisz amíg nem voltak férfiak, addig bizony emancipálódtak, és a 1910-es évek és 20-as évek alatt szépen lassan most már választójogot kaptak. Úgyhogy ez ugye történelmünk során eléggé
fontos mérföldköve volt az életnek, és akkor kicsit nézzünk szét, mert ugye az dübörgő 20-as évek az inkább ugye a nyugati világra szoktuk mondani. De mi történt egy kicsit arrébb a térképen? Ugye fasizmus alakul ki Olaszországban, mint ahogy említettük, megalapul a Szovjetunió, ami majd szépen elkezd vándorolni a Balkánon, hozzánk is elérve. Csinál egy pár dolgot a következő 2 évtizedben, 3, 4, 5 évtizedben. Így van, ami még a mai napig is kifejti hatásait környezetünkre, illetve ugye az első világháború után az ottomán birodalom feloszlik, és kérlek szépen, 1923. október 27-én kinyilatkoztatták a török köztársaságot, és Mustafa Kemal Atatürk, a törökök atya néven illetett úr, imádom Atatürköt. Egyébként fantasztikus. Én nem olyan régen voltam kint ugye Törökországban, és mindenhol Atatürk képei vannak kint. Olyan, mint Nápolyban Maradona. Igen, szóval is így Atatürk, így a helyi kebabostól kezdve a parfümériáig, és ő úgy néz ki, mintha egy ilyen Al Capone per Frank Sinatra másolat lenne. Nagyon jó. Én voltam egyébként a mauzóleumában is, és az emberek a mai napig elmennek, hogy például amikor a lányok lediplomáznak, akkor elmennek köszönetet mondani, és ő tette lehetővé azt, hogy a lányok is mehessenek egyetemre. Úgyhogy ez egy nagyon jó dolog, hajrá! Illetve, ugye ha még messzebb megyünk, és nagyon Kínáról és Japánról nem szoktunk gondolkodni a 20-as évek alatt, Kína ugye a kommunizmus építgeti, illetve a hadúri rendszer ilyen különböző kis tartományok közti belharcokat eredményez, Japán pedig terrorizálja az ázsiai nagy szigetrészet, és ugye például Mandzsúriát is hasonló, de továbbra is elnyomásban tartja, és nagyon erősen nacionalista lesz. De most egy kicsit félrenéztünk, és most visszamegy fókuszunk a nyugatra, ugye, ahol igazán történtek, Amerika, onnan ki is indult maga a jazz. És hogyan indult meg a jazz? Ugye az amerikaiak rabszolga nemzet voltak nagyon sokáig, és ahhoz, hogy ezt tudják fenntartani, ők ugye Afrikából hoztak át embereket. És ezek az afrikai emberek magukkal hozták a zenéjüket is. És ahhoz, hogy ezt megtarthassák, ugye a saját közösségükben különböző dalokat és hasonlókat, amik eléggé eltérnek a nyugati zenétől. De az első világháború környékén elkezdtek rendes európai kamarazenékben és hasonlókban játszani, de elkezdték saját formájukra bontani. Ugye kicsit eltértek a kottától, sokkal improvizatívabb volt, és ez volt igazából a jazznek az alapja, a blues és a ragtime. És én nem fogok belemenni most ilyen zenei elméletekbe, mert nem értek hozzá. A blues egyébként a kék hang miatt blues a neve, ami egy ilyen fél és háromnegyed hang közötti dolog. Bizony. Ugye milyen fantasztikus a zeneelmélet. És ahogy elkezdtek különböző zenekarokat alapítani, és létrejött ez a jazz, ami még egy kicsit másmilyen, mint a ma ismert jazzünk, bár ugyanúgy ez az improvizáció volt az igazán fontos. Ha most is elmegyünk egy jazz koncertre, ugye ez az ilyen felelgetős, párbajozós zenei dolog jön létre nagyon gyakran a koncert alatt, ami nincsen előre kitalálva, hogy te most akkor trombitálni, hát azt tudják, hogy trombitálni fognak, de hogy nem az lesz, hogy én most akkor adok egy trombita szólót, és erre a nagybőgős valamit felel. Úgyhogy ez egy nagyon izgalmas korszaka volt, ugye ez New Orleansból indult ki igazán, majd ahogy az első világháborúnak vége van, a zenészeknek egyre nehezebb ugye a megélhetés, elkezdenek másfele vándorolni, és majd áttelepülnek leginkább Chicagóba. De ilyen is van például New Orleansban, hogy ilyen jazz temetés, ahol a halottat igazából megünneplik, elkezdik ezeket az ilyen nagyon szomorú, sírós dalokat, ami szépen lassan, ahogy megy előre a temetési szertartás, ugye maga az egész konvoj, elkezdenek különböző ilyen vidámabb jazz zenéket játszani, hogy végülis az életét ünnepeljék az elhunynak. Ez igazából talán az, ami a legjobban mutatja azt, hogy a 20-as években minden ellenére volt egy ilyen kaotikusság, tehát ez a dekadencia, ugye ez egy nagyon kedvelt mellékneve a korszaknak. Így van. És ha már itt beszéltünk kultúráról, meg zenéről, meg nyilván művészetekről, akkor ami nagyon érdekes, meg emblematikus a 20-as években, az ugye a divat, amire egy kicsit kulturális tünetként is tekinthetünk, mindenkor minden divatjára szerintem. Ugye az első dolog, ami az emberek fejében megjelenik, mint 20-as évek divat, az pont ez a rojtos ruha, hosszú kesztyű, gyöngy, akkor nem is tudom, az ilyen cigarettapálca, meg... Ennek a rövid szoknyák. De egyébként ez is nagyon érdekes, hogy ugye
megjelennek a rövid szoknyák, de ez a gyakorlatban ez nem azt jelenti, amire mi gondolunk, mint rövid szoknya, hogy ez, hanem ugye előtte századforduló Gibson Girl, meg előtte Edward-kor, viktoriánuskor, ott az egy óriási dolog volt, akkor a bokádat nem láthatta senki. Itt a Az rövid volt a szoknya, szexi. igen, itt a rövid szoknya az azt jelenti, hogy mondjuk vádli közép, vagy hogyha táncolsz, akkor esetleg a térded éppen egy kicsit kint van, és hogy ami itt a 20-as években nagyot változott, ugye amiről te is beszéltél, hogy a társadalom nagyot változott, és ezért változott nagyot a divat is, hiszen ugye épp, hogy kijöttünk az első világháborúból, amikor a férfiak a fronton voltak, tehát sok nőnek dolgozni kellett, és egyszerűen muszáj volt, tehát, hogy előtte krinolinos, fűzős ruha, meg 1 méteres kalap, abban nem lehetett létezni az ilyen mindennapokban, és ezért muszáj volt olyan ruha, amiben funkcionálisan lehet mozogni. Amiben el lehet menni a gyárba dolgozni. Igen, és hogy igazából így ez volt a divatváltozásának az egyik fontos eleme, a második pedig egyszerűen az, hogy egy olyan kor volt, ahol az, hogy modernitás van, itt most városok vannak, itt most szabadidő, mozi, tehát hogy az évtized végére az amerikaiaknak harmada hetente moziba járt, sportoltak, partikba jártak, az a nagy Gatsby életstílust nagyon széles körben az emberek élték ténylegesen, és ezt a divatnak is tükröznie kellett, illetve az is szerintem nagyon érdekes, hogy körülbelül a rokokó óta most van először az, hogy ez az igenis csillogó luxus divatban van, és ezt is mutatja a ruha. Szerintem a divatban nagyon jellemző az, hogy így egyik extrémből esünk a másikba. Ahogy korábban ez a nagyon struktúrált, testmódosító, fűző sziluett, addig a 20-as években, ami bejön divatba, az az elől-hátul lapos, fiús, vékony sziluett, ami, hát hogyha volt neked itt valami, azt szépen lekötözted, hogyha hosszú volt a hajad. Ugyanúgy meg volt a testmódosítás. Így van. Csak természetesen Csak máshogy. Igen. Ha rövid volt a hajad, akkor inkább levágtad, tehát, hogy teljesen más volt a divat. Ez a ruharövidség, ez teljesen más jelentett, mint amit mi rövidnek gondolunk. Itt is voltak azért botrányos divat szokások, tehát például volt ez a mondás, hogy rouge my knees, vagyis kirúzsozod a térdedet. Például a Chicago musical film is van. Lett volna róla szekció, de sajnos nem fért bele, de mindenki nézze meg a Chicagót, mert ennyire jó. Szóval ott a nyitódal, az Old Edges, abban is van egy sor, hogy rouge my knees and roll my stockings down. Szóval, hogy kirúzsozom a térdem, és lehajtom a harisnyámat. És hogy ez egy ilyen menő, népszerű parti lányoknak, ez egy tényleges divatja volt, hogy kirúzsozták a térdüket, ha ez esetleg kivillanna, és mindezekből születik meg a kornak az új, és az eddigi mindentől eltérő formabontó szépségideája, ami ugye a flapper. És a flapper szó maga, az korábban egyfajta ilyen kis szurkálódó, tehát egy kicsit ez ilyen inzultáló kifejezés volt, ez ilyen túlbuzgó, ugri-bugri tini lányokra, ugye a flapping az angolul, ahogy a madárka így a szárnyával így csapkod. 1920-ban készítettek is egy néma filmet, a The Flapper címmel, aminek a főszereplője már ezt az új fiús, de partis, bohém, ugri-bugri új ideál testesítette meg, de akkor robbant be igazán, amikor 22-ben Zelda Fitzgerald publikált egy esszét a Metropolitan magazinban, aminek a címe a Flapper dicsőítése volt, amiben ezt így írja le őt. Felébredt a letargiából, rövidre vágatta a haját, felvette a legszebb fülbevalóját, bátran felkent egy jó adag rúst, és csatába vonult. Flörtölt, mert jó móka volt, és egy berészes fürdőruhát viselt, mert jó alakja volt, púderrel és sminkkal borította be az arcát, mert nem volt rá szüksége, és nem volt hajlandó unatkozni, főleg azért, mert ő maga nem volt unalmas. Ő volt a flapper, a 20-as évek it-girlje, és következő szekciónkban azt nézzük meg, hogy kik is testesítették meg ezt az ideált a való életben. Nők között is, de férfi ideálok is felsorakoznak. Az első szupersztárok. Így van. Egyszer hoznánk, nélküle talán nincsenek is a 20-as évek, az Josephine Baker, a táncos, a bronz Vénusz, Le Baker, ahogy a franciák mondták. Egyébként amerikai volt. Ő egy Missouri-beli
kicsi szegény családból származik, és ő nagyon-nagyon fiatalon otthagyja az iskolát, ilyen 13 évesen ő beáll egy ilyen tánccsoportba. Az ottani ilyen menedzserrel ő 10 évig együtt is élt. Ez egy dolog. De ami igazán beindította az ő karrierjét, az az, hogy 1925-ben eljutott Párizsba, még ezzel a kis trupéval. De ő annyira jó volt, hogy rögtön kiviláglott belőle, és ezért saját karriert tudott kezdeni. És olyannyira szerette a franciákat egyébként, hogy 37-ben le is vetette egyébként az amerikai állampolgárságot, és felvette a franciát. És hát Bakernek volt egy ilyen nagyon ikonikus personája. Ő volt az, aki elhozta ez az egzotikus táncosnőt, ezt az álomvilágot. Ahogy emlékszünk rá, ő nem csak egyiptománia, hanem teljes orientalizmus, exotikumban itt a 20-as években. És ugye ő rá is játszott erre az egészre, ő megjelent ugye kint a színpadon egy falatnyi gyöngysorral, ami épp hogy eltakarta. Még az se, ugye banános. Igen, ugye a kis banán szoknyájával, ahol műanyag, 12 darab műanyag banán volt stílusosan elhelyezve. A danse sauvage, vagyis a vadtáncot lejtette, amitől megőrültek a párizsi elit. Szóval Hemingway, Pablo Picasso, mindenki oda volt érte. De ő nem csak egy énekesnő, színész, táncos volt, hanem egy nagyon fontos aktivistája is a korának. Egyébként bi-ikon is volt, ugyanis... Mint nagyon sokan ebben a korban, ezt majd látni fogjuk. Kérlek szépen folytatott viszonyt Frida Kahlo-val is, ami benne is van, azt hiszem, a Frida című. Nagyon menő. Igen, szóval azért na. De a Frida című filmben szerintem benne is van, csak ő annyira nincsen kimondva, hogy az egyébként Josephine Baker. És egyébként volt egy kis leopárdja is, Chiquita, aki szintén fellépett vele. De mikor egyébként Franciaország bekerült a II. Világháborúba, akkor a polgárjogi mozgalmakat támogatta. Nagyon fontos, hogy kiállt egyébként a rasszizmus ellen, hisz afroamerikai nőként Amerikában sokkal nehezebb helyzetben volt, mint nagyon sokan mások, és mikor Martin Luther Kinget lelőtték, akkor egyébként őt akarták a helyére, mint ilyen nagy vezetőt, de mivel őt lelőtték, Josephine Baker akkor pedig már gyerekeket nevelt, úgy volt vele, hogy ezt ő nem szeretné ezt a pozíciót. De attól függetlenül egy nagyon fontos, emblematikus egyébként embere volt ugye ennek a kornak, ilyen szempontból is. Illetve későbbi élete során neki volt egy ilyen szociológiai projektje, ennél szebb szó nincsen erre. Megalkotta a szivárványtörzset, ami arról szólt, hogy ő 12 gyermeket örökbe fogadott, különböző nemzetiségek és vallási hovatartozással, és együtt Elnézést. Ja. Tudom, hogy nem matematikus volt a Josephine Baker, de hogy a szivárványnak 7 színe van, nem 12. De úgy volt vele, hogy ha Josephine Bakerről van szó, meg a szivárvány is több színből áll. És pénzért egyébként a birtokán engedte az embereket, hogy megnézzék a családja életét. A gyerekek változó véleménnyel voltak erről a felnövésről, de tény is valahogy ezt tényleg annak a szellemiségében akarta és hozta létre, mert úgy gondolt, hogy az emberek mind közösen békében tudnak élni. Szóval a békeharcosa volt, csak érdekes módot választott. Ez a mai világban nem tudom, hogy ezt megtennék akkor. De hát egyébként gazdag, szóval egyébként mindenki megtehetné, aki gazdag. Angelina Jolie. Szóval 68 éves koráig táncolt. Az utolsó fellépéséről egyébként van videófelvétel is, több felvétel is van persze róla, de hogy az így teljesen fel van véve, és utána pár napra rá agyérgörcsöt kapott és elhunyt. És 21 novemberében szimbolikusan újra temette a francia kormány, és ugyanis bekerült a Pantheonba, ami ugye egy mauzóleum a legnagyobb költőik művészeik számára, és ő az első afroamerikai nő, aki bekerült. Helyes. Igen. Úgyhogy ő nagyon is egy ikon volt. És aki még nagyon is egy ikon volt, az Luisa Casati, akiről én nemrég tudtam meg, hogy egyáltalán létezik, de egyszerűen ikonikus ez a nő, szerintem ez a nő nagyon tehát te a 20-as években az lenne Luisa Casati, ezt majd nem sokára kell vennem. Ezt majd nem sokára meg tudod erősíteni, remélem. Tehát ő fantasztikusan botrányos hölgyemény, becenevén a Márkinő, vagyis Márkéze, olasz örökösnő, társasági hölgy, múzsa, illetve úgy is írnak róla, mint az utolsó női dandy. És tényleg az a típus volt, akinek az egész élete az egy performance mű volt. A szülei nagyon fiatalan és nagyon közel egymáshoz haltak meg, és ő elképzelhetetlen mennyiségű vagyont örökölt tőlük,
és ebből finanszírozta az életvitelét. Párizsban is volt villája, illetve a fő rezidenciája az Velencében volt megtalálható, ez konkrétan a kanálisra nyílt, és ő gondolával járkált legtöbbször a városban, illetve nagyon szerette az egzotikus állatokat, úgy tűnik ez visszatérő téma, de például élő kígyókat viselt ékszerekként, ez nem egyszer történt meg, hanem rendszeresen, illetve ő inspirálta azt a híres illusztrációt, amiből azt hiszem, hogy több is készült a korban, meg utána is, amin egy hölgy sétáltat egy gepárdot. Az Louisa Casati, így van. Wow. Ugyanis volt egy gepárdja, amit a legenda, vagy hát szemtanúk és a legenda szerint gyémántal kirakott pórázon sétáltatott egy szál szörmebundában Velence utcáin éjszakánként. Nem is tudtam, hogy ilyen álmokat is lehet dédelgetni. Így van, tehát, illetve olyan történet is van, hogy egyszer volt egy lánya is, róla nem sok szó esik itt a történeteiben, de azt olvastam róla, hogy egyszer a lányát a gepárddal otthagyta egy gondolában, mert neki jobb dolga akadt. Nyilvánvaló, hogy nagyon pezsgő társasági életet élt, és a partiai miatt nagyon sok művésszel állt kapcsolatban. Például Man Ray, szürrealista művész is fotózta őt, van egy fotográfiája Louisáról, és ezen a képen is látszik, hogy ilyen óriási, nagy fekete szemei vannak, ilyen egzotikus, megbabonázó szemei, és ez volt neki a legikonikusabb vonása, amit ő azzal is kihangsúlyozott, hogy belladonna, ami a nadragúja talán magyarul, de hogy ez egy mérgező növény, azt csepegtetette a szemébe, hogy csillogjanak, amikor valaki a szemébe néz, és természetesen rengeteg pletyka keringett róla, amit ő nagyon-nagyon imádott, és tehát ezt ő szorgalmazta, hogy minél több pletyka legyen róla. Én azt szeretem benne nagyon, hogy még amikor az élete kicsit tragikusabb fordulatot is vett, ő megőrizte ezt az énjét, tehát hogy nem adta fel ezt a performance művészet életet, ugyanis egy ponton ő az egész örökségét elköltötte, ezt a elképzelhetetlen mennyiségű vagyont, el kellett adni a palotáit, a ruháit, az egzotikus állatait is, sajnos, így van, a gepárdot is, és később Londonba költözött, ahol sokkal szerényebb körülmények között élt, de ott is megmaradt igazi énjénél, ugyanúgy extravagánsan öltözködött, mindenféle tollakat, meg anyagokat, meg kavicsokat, meg érdekes dolgokat gyűjtött, amik szép lassan megtöltötték a lakását. És végül 1957-ben hal meg, a temetésével kapcsolatban pedig kikötötte, hogy őt tusvonallal és műszempillával temessék, illetve a kedvenc kitömött palota pincsijével, amit meg is tettek. Ez teljesen. Szóval ez én vagyok. Nem tudom, hogy a középső neved a Louisa Casati, vagy... Nem, én a reinkarnációja leszek majd. Ne felejtsd el, a hajtövemet mindenképpen fest be, mikor elér a vég. Ha el tud érni a vég. De hát akkor, ha csillogtunk, akkor most merüljünk el a mélységekbe. A sepphelyes arcú, a gangsterek gangstere, a nagy chicagói főnök, Al Capone. És hát róla van film. Rengeteg film, amit én nem láttam. Egyébként Al Capone eredeti teljes nevén Alphonse Gabriel Capone, egyébként Caponi, ugyanis nápolyi bevándorló szülők gyermeke. Ő már Amerikában született, viszont mivel a szülei bevándorlók, ezért őt Digónak hívták nagyon gyakran a nyomornegyedben, amit ő nagyon rosszul vett, ezért mindig azt mondta, hogy a szülei is már is születtek. És mivel az emberek rosszul ejtették folyton Amerikában a nevét, a Caponiból Capone, egyébként köpün, vagy hogy ejtik amerikaiul, ami egy rossz kiejtés, lássuk be, de az amerikaiak nem szokta általában érdekelni az etnik kiejtések. Nagyon gyorsan a bűn felé fordult, ugyanis általános iskola során megverte a tanárját. Őt utána megverte az igazgatója, és emiatt ő ki lett csapva is, vagy lehet, hogy ott hagyta az iskolát, és inkább bement a bűnszövetkezetekbe, szóval egy bűnbandába csatlakozott, majd Johnny Torrio vette szárnyai alá, aki egy nagy főnök volt abban az időben, és elvitte őt Chicagóba, majd 25-ben rá is hagyta a bűnszövetkezetét, és megalapult a Capone maffia. És a Capone maffia legnagyobb idején 1000 fővel, 1000-nél is több fővel volt tele, illetve az FBI-nak a top 10-es kerülzési listáján szerepelt Capone, és nagyon aranyos, csak hogy érezzük, hogy mennyire fontos volt a jazz. Amikor betöltötte a 27-et,
ugye 1926-ban, akkor volt a korszaknak egy nagy jazz zongoristája, Thomas Wright Fats Waller. És Waller éppen koncertet adott, és a koncert után 4 fegyveres úr betuszakolta őt egy limuzinba, hogy elvigyék őt Capone-nak a születésnapjára, ahol ő 3 napon és éjjel át zongorázott. De nagyon megérte neki, mert Capone akkora fanja volt ennek a fickónak, hogy dalonként $100 adott abban az időben, plusz még a borra való, amiből szintén $1000 voltak. De amúgy ebből látszik, hogy a mafiózó művészetpártolás, illetve az amerikai zene fejlődése, az majd ugye Frank Sinatránál újra össze fog futni. Soha nem lehetett igazán külön választani talán. És egyébként ezt mondják is az emberek, hogy amúgy nem biztos, hogy ez annyira rablás volt, inkább csak úgy csináltak, mintha elraboltak, hogy ne lehessen azt mondani, hogy jaj, a maffiával közösködik. Szóval alibit adtak neki, hát milyen rendes főnökök már, megbízók. Viszont Caponét ugyan nem tudták sohasem semmiért sem elítélni, még akkor sem, mikor, mindjárt mondom is, 1929. február 14-én a Valentin napi mészárlás minden bizonnyal az ő parancsára megtörtént, ahol 7 ellenséges gangster gyilkoltak meg. És ugye ekkor Chicago a SES tilalom alatt, ami az 1920-tól 33-ig zajlott, a fekete piacnak adott igazából teret is. A gangsterek, a mafiózók elkezdtek ugye leginkább a szesszel, prostitúcióval, fegyverrel, hasonlókkal ugye üzletelni, leginkább ugye a szesszel, és Capone igazából ebből szerezte a legnagyobb pénzeit. Nem lehetett ugye sem venni, sem tárolni, sem inni alkohol, de ezt megoldották az emberek, leginkább Capone. Viszont 1929-ben sikerült adócsalásért elkapni. Adócsalásért 11 évre. De kérlek szépen ez úgy volt, hogy 31-re jutott börtönbe. Egy pár évet egy különböző intézményekben volt, de akkor még tudta irányítani ugye a kis csapatáit, hogy így, hát azért még volt telefon, vagy valami hasonló. Viszont 34-be bekerült az Alcatrazba. Onnan már nem tudott nagyon telefonálgatni, kiüzengetni, mert az Alcatraz nem arról híres, hogy 0-24-ben megy a Viber chat. És ezután, mivel jó maga viselete volt az Alcatrazban, emiatt ki is engedték őt 39-ben feltételes szabadlábra, és ő Miami Beach-re, Floridára költözött, viszont Al Capone szifiliszes volt, ezt fiatal korában szerezte meg, és erre a pontra már annyira leromlottak a képessége, hogy a halála környékén azt mondják, hogy már egy ilyen gyermeki szinten volt. Szóval ő már soha nem volt az a mafiózó, aki a 20-as években. De hát azért valamit letett az asztalra, a mai maffia is elméleti szinten az Al Capone korrupcióra és szabályokra épül, legalábbis kint Amerikában. A szervezett bűnözésnek egy nagyon fontos mérföldköve volt Capone. Biztos, és nagyon érdekes, hogy nem csak tehát, hogy ő azért itt az ikonok között említjük, tehát, hogy meg rengeteg film van róla, szóval azért ő a kultúrán nagy nyomot hagyott mégis. Igen, szóval fontos része volt a kornak. Így van, akár tetszik nekünk ez, akár nem. És akik még nagyon fontos ikonjai voltak a kornak, akit ugye már egy picit, amikor a Flapper felemelkedését tárgyaltuk, akkor már megemlítettük őket, ő pedig ugye F. Scott Fitzgerald és a felesége Zelda. Ők voltak, én azt gondolom, hogy ennek a jazzkornak az abszolút legnagyobb ikonikus házas párja. Mindketten írók voltak, és egy kicsit ők olyan életet is éltek, mint amiket a Fitzgerald regényekben látunk. 1918-ban találkoznak egymással, hasonlóan, mint ahogy Gatsby és Daisy találkozik a Nagy Gatsbyben, ugyanis Scott is katonatiszt volt, és Zelda pedig egy ilyen társasági üdvöske lány. Levelezni kezdenek, és Scott az első regényeinek az összes női főszereplőjét ugye Zeldáról mintázza, tehát ez egy nagyon művészetileg is egy nagyon gyümölcsöző kapcsolat volt. És ami érdekes ebben, hogy Zelda már a megismerkedésükkor fiatalon is egy ilyen nagyon társasági lány volt. Egy kicsit, most ez elég koridegennek hangzik, de olyan, mintha ma influencer lenne. Tehát, hogy ő híres, és hallgatnak rá. Létezett. Így van. Volt ugye a társaságoknak a hangadó. Igen. Igen. Ő maga is író volt, és a tehetségét, meg ugye a befolyását arra használta fel, hogy Scottnak a műveit népszerűsítse, és cikkeket írt róluk, meg véleményeket, meg ugye ajánlotta őket, tehát a kezdő hírnévlökését azt nagyban Zeldának köszönheti.
ami miatt már az első regénye siker lett, és 1920-ban lett is elég pénze ahhoz, hogy Zeldát feleségül vegye, és akkor itt az újonnan jött. Pénzzel és hírnévvel elkezdték élni ezt a Gatsby-szerű életet. Egyikük sem tudott bánni a pénzzel, és 1937-re gyakorlatilag elszegényednek. Viszont a házasságuk maga az már sokkal korábban omladozni kezd, ugyanis 1924-ben vagyunk, tehát 4 éve házasok. Scott ekkora Nagy Gatsbyt írja, kicsit elvonultan, hogy fent tudja tartani ugye az életvitelüket, tehát pénzt kell keresni, és eközben Zelda viszonyt kezd egy francia férfival, aki hamarosan egyszerűen köddé válik, és nem jelentkezik többet, és ez Zeldát annyira megviseli, hogy megpróbál utána öngyilkosságot elkövetni. Ezután mind a házasságuk, mind az életük egy kicsit ilyen zuhanó repülésbe kezd. Megjelenik a Nagy Gatsby, először mind a kritikusok, mind az olvasók körében jó nagy bukás lesz. A Gatsby. Nem szeretik a Nagy Gatsbyt a korban egyáltalán, igen. És Scott emiatt folyamatosan ír regényt is, meg kisebb dolgokat is, azért, hogy ugye pénzt keressen, és tudják finanszírozni ezt az éles stílust, amit ők élnek. Ez az ő idegeit is eléggé kikészíti. A 30-as évek alatt azt hiszem, hogy 8-szor kerül kórházba alkohol problémák miatt, míg közben Zelda mentális állapota egyre romlik, és gyakorlatilag ő kibejár az elmeklinikákról folyamatosan. És a történetük úgy ér véget, hogy Scott 44 évesen elég fiatalon hal meg, 1940-ben szívrohamban, ami az alkoholizmusával is nagyban köthető, míg Zeldának ennél egy sokkal rosszabb sors jut, én ezt nem tudtam. Te tudtad, hogy mi történt vele? Igen, de amikor először olvasom, mondom, Jézusom. Én nem tudtam, én csak ezt most tudtam meg. Híres emberekkel is történhet ilyen. Hát igen. Tehát ő 1948-ban akkor is éppen egy szanatóriumban van, és az orvosok azt mondják neki, hogy most már elég stabil az állapota ahhoz, hogy hazamenjen, de ő óvatosságból azt mondja, hogy még egy kicsit maradna. És pár nappal később tűz üt ki ezen az elmeklinikán, 9 betegben ég, és köztük Zelda is bizony. Tehát nagyon tragikus véget ér az ő élete is. Ugye nagyon sok vita van mostanában arról, hogy Scott plagizálta Zeldának a munkáját, és tulajdonképpen azok a nagy Fitzgerald regények, azok Zelda neve kéne, hogy ott szerepeljen a borítón. Én egy kicsit, ezt így finoman mondom, de én egy kicsit most ennek a divatos férfi utálat hullámnak a számlájára írnám, hogy így az emberek az interneten szeretik rámondani arra, hogy ugyan már hogy íratta volna ezt egy férfi, és közben pedig én azt gondolom, hogy valójában az az igazi egyenlőség, hogyha nem azt nézzük, hogy valamit nő vagy férfi alkotott-e, hanem hogy jó-e vagy nem, és ettől függetlenül elismerhetjük Zeldát is, mint írót. Úgyhogy én óvatosan kezelném ezt a témát, egyrészt azért, mert bizonyítottan a levelezésükből emelt ki dolgokat, illetve a naplóiból néhány sort, meg ugye mivel róla mintázta ezeket a karaktereket, ezért a gondolatiságából ugye adott hozzájuk, de hogy hozzá kell azt tenni, hogy ők tehát ők művészek voltak mindketten írók, érzékeny lelkű, társasági emberek, ugyanazt az életet élték, és ezért szerintem a gondolatviláguk is nagyon hasonló lehetett, hasonló dolgokat éltek meg. És mondjuk, hogyha én eddig 3 Fitzgerald regényt olvastam. Szerintem ő pontosan az a fajta író, aki nem is az, hogy egy történetet szeretne elmesélni, hanem ugyanazt az életérzést próbálja átadni, ezt a csillogó, de közben nagyon kiüresedett, kilátástalan életet, ami közben pedig annyira semmihez sem hasonlítható, hogy kiszállni nagyon nehéz belőle, és nem hiszem, hogy ezt ilyen mélységben tudta volna írni, és ennyire megszállottan, hogyha nem a saját szellemi terméke lenne, de ezt egyelőre nem tudjuk. És tekintsünk át itt talán a mozivászon felé, ugyanis egy nagy-nagy dolog történik a 20-as években a moziban. Hát igen, mert ugye mióta létezik a film, 1888-ban készül az első felvétel, a Randhay Garden Scene, ami nagyjából 2 másodperc. Konkrétan látunk 2 hölgyet meg egy urat egy kicsit mozogni. Nagyon izgalmas volt, ezt egy feltaláló még papíralapú szallagra nyomtatta. És aztán eltelik 39 év. Közben azért voltak filmek, erről is majd mindjárt beszélünk, és 27-ben
elkészítik a jazz-énekest, amiről szinte mindjárt beszélünk. De ugye a kettő között voltak a némafilmek. Mert ugye hogyan néz ki egy némafilm? Mindenki meg tudja nézni, egyébként online csomó fent van. Ugye, És érdemes is egyébként. igen, egyébként más ugye lassabb a sztorivezetés, meg sokkal teátrálisabb. Ahogy ezt el kell képzelnünk, az meg sokkal közelebb van a színházi játékhoz. Élénkebb mozdulatok, a sminkek is sokkal inkább kirajzolják az arcmimikát. Egyébként ugye eltátogják a szavakat, néha le tudsz olvasni konkrét mondatokat a színészeknek a arcáról, mert ugye nagyon szépen gesztikulálnak, hisz mindannyian szinte színházi színészek. Szóval úgy van, hogy megy a kis fekete-fehér film, megy alatta egy általában klasszikus zenei alap, vagy egy hozzáírt darab, és aztán bevágódik egy felirat. Egy sötét hátteren, vagy egy színes hátteren, vagy egy csiricsári hátteren, az, hogy mit mondott a karakter. És nem az van, hogy csomó mindent mond a karakter, látjuk, folyton pörög a szája, és aztán ki van írva, hogy állj. Ez a fontos része a szövegnek. Szóval nem az van, hogy szóról szóra minden, amit minden bizonnyal elmond az a szerencsétlen ott a stúdióban, hanem hogy nagyjából az összegzése, nagyjából valami, ami a sztorihoz hozzáadódik. Mert ugye nem lehet folyton bevágni képeket a csomó-csomó szöveggel, mert az elveszi. És annyira sok hely nincsen ezeken a filmeken, úgyhogy muszáj nagyon összenyomnunk. De akkor beszéljünk egy kicsit a jazz énekesről. A jazz énekes is egyébként egy némafilm. Szóval ugyanúgy megvan az, hogy ilyen kis teátrálisan mozognak, össze-vissza megcsinálják a dolgaikat, és aztán bevágódik a szöveg. Amiben különleges a jazzénekes, az az, hogy zene és ének is van hang. Úgyhogy elkezdenek énekelni a szereplőink, ez nem egy felvételen történik. Feltalálják a vitafont, ami majd a Babilon című filmben, amit kicsit kitérünk, majd meg is mutatják, hogy egy ilyen külön kis stúdió kockával kell elmenni, ami hangszigetelt, és ott feléneklik ezeket a dolgokat. És akkor ezt majd így kettőt így összerakják. És a jazzénekes, ami 1927-ben jött ki, az egy nagyon egyszerű történet. Adott nekünk Amerikában, ugye egy ortodox zsidó családunk, ahol generációk óta minden férfi kántor. Ez a kántor, ez a zsinagógában a zenei vallási vezető, szóval ő énekli ezeket az ilyen imadalokat és hasonlókat. Nagyon érdekes egyébként majd, hogy 60 éves benne az apuka, majd egy bizonyos ponton is, ő már így a halálán van. Szóval így, de úgy néz ki, mint egy mai rosszul tartott 87-es. Ez egy másik szegmens. És csak így ezért érdemes régi filmeket nézni, hogy lássuk azt, hogy a halandóság mennyire máshol volt annó. Na most egy 60-as, hát még Gizike még ott dolgozik a postán. Még van 20 éve, mindjárt nyugdíj. Na de... És akkor ugye van nekünk ez az ortodox zsidó családunk, és ugye a kisfiúnak is az kéne legyen, hogy kántor lehessen, de ő meg van veszve a jazzért. És az apukája nem engedi. És a kisfiú elszakik. Ugrunk az időben, kisfiú, nagyfiú, és megváltoztatta a nevét, levette a kis zsidó szuffixot róla, és ő elment Párizsba, mert ugye minden ott történik, becsatlakozik úgymond egy ilyen előadás csoporthoz, ott megismerkedik egy lánnyal, amúgy nagyon aranyos, nekem nagyon meglepő volt egy bizonyos ponton a filmben, a csaj megkérdezi tőle, hogy mi a legfontosabb számodra. És azt mondja, hogy az éneklés, az előadás. Szóval nem is az, hogy a csaj. És a csajnak tetszik ez. Oh. Szóval ők tényleg ez az ilyen power couple, tökre átérzik azt, hogy nekik a színpadon a helyük, de visszamennek New Yorkba, és a fiú hazalátogat, hogy anyuka, jaj, de jó. Mert nagyon oda van az anyukájáért. Én először az anyukával való ilyen zongorás, éneklős plakátot láttam róla. A másik plakát az a filmnek egy elég érdekes dolga, ugyanis a filmben nagyon is benne van a blackface. Szóval a főszereplő fickó, ugye jazzénekes, és ugye kikhez párosítják a jazz imidzsét, a feketékhez, úgyhogy afroamerikainak maszkírozza magát. És én ezt nem tudtam. Én nagyon meglepődtem, amikor elkezdte magát bekenni feketével, és nem értettem, mi történik. Nagyon érdekes alapból a tény, hogy egy zsidó fiú aztán elmegy is feketének, maszkírozza magát. Meg én nem mondok semmi véleményt arról, hogy hogyan vannak ábrázolva ebben a zsidók, mert nem az én részem ezt eldönteni, hogy ez nekem most egy megsértő dolog, vagy sem, mert nem részem. Igen. Csak az jutott eszembe erről, hogy majd fogok beszélni ugye a Babilon filmről, és erre pont nem térek ki, de abban van egy jazz zenész karakter, aki van egy elég emblematikus jelenet szerintem a korra, amikor pont vesznek fel velük már a hangos filmre egy ilyen bandás jelenetet, és más feketékkel játszik egy bandában, ő egy trombitás, azt hiszem, és mondják neki,
egy ponton, hogy a fekete-fehér filmen te nem nézel ki elég feketének, mert a többieknek sötétebb a bőre nálad, és adnak neki egy adag ilyen szénport, hogy kenje be az arcát vele, azért, hogy elég feketének tűnjön, miközben ő fekete a filmen, és ezután történik az, hogy ezt így megcsinálja, és így látszik, hogy teljesen ki van idegi alapokon, és tenne így leteszi, és kimegy, és soha többet nem megy ide vissza. Igen, de szerintem ez egy kicsit ilyen modern hozzánézés, mert abban ez a fickó simán megcsinálja, és ez egy része volt. Szóval ez teljesen normális része volt ugye az akkori filmeknek is hasonlóknak, de ugye ebben a filmben hangzik egyébként az első mondott szöveg is, ami egy improvizációs dolog volt a stúdióban. Kérlek szépen azt mondja, hogy wait a minute, you ain't heard nothing yet, hogy várj egy pillanatot, még nem is hallottál semmit. És ez egy teljesen improvizált rész volt, és ez pont akkor történik, mikor újra találkozik az anyukájával is, meg akarja neki mutatni, hogy most már milyen jó jazzénekes. És ami egyébként a Blackface-t így külön téve ettől az egész dologtól, egy nagyon pozitív és aranyos történet, aminek a végén nem az van, az apuka meghal 60 évesen. Sorry, ezt most így elmondtam, bocsánat. Én nagyon meglepődtem rajta, mert ott tipikusan ez a pont az előadás estéjén kell apukának mindjárt meghalnia. Nem igaz, hogy nem tud várni egy napot. Ez a főpróbán még ott van, a srác aztán hazafut, előadja a zsinagógában az apja dalát, az apja békében megbocsátva hal meg, és aztán visszamegy az előadásra, és hatalmas jazzénekes lesz. Tehát a jazzénekes az első. Igen. Úgyhogy ez volt az... Nem teljes hangos, de hangot tartalmazó film. Igen, és ez egy természetesen kassza siker volt. Szóval képzeld el, hogy így évekig mész a moziba, és csak ilyen néma filmeket látsz, és egyszer csak megszólal a színész. Igen. És egy nagyon kellemetlen volt, ami talán Babylonban is kicsit benne van az, hogy, vagy a Néma filmes című filmben mindenképpen, ami azt 2011-es, hogy nagyon sok színésznek ugye nem volt jó hangja, vagy nem illett hozzá. Vagy hogy nem úgy képzelték el egyszerűen. És ez ugye egy karrier romba döntő dolog volt, hogy nem tudtak úgy beszélni, nem volt olyan, úgyhogy ez egy nagyon nagy probléma volt. És akkor egy másik első dolog a világon, ami nem úgy első, az első fennmaradt rajzfilm, egész estés rajzfilm. Ezt nagyon gyakran tévesen a Hófehérkének gondolják, de az vagy majdnem 10 évvel később van, és egyébként ezt biztos szinte, hogy megelőzi 2 olasz egész estés film. Ugye ez egy 60 percen, azt hiszem hosszabb, ez jelent, ez a feature film megfogalmazás. Ez Németországból érkezett, és ez Ahmed Herceg kalandjai. Az orientalizmusnál járunk ismét. A németek itt már a közel-keletre kalandoznak. Meghódították. Az 1001 éjszakába. Egyébként teljesen Ahmed Herceg kalandjai, ez az 1001 éjszakának különböző kis szegmensét így összerakja. Itt is vannak érdekes ábrázolások. A vulkánban lakó boszorkány néz ki valahogy. Különböző dolgok így kell, de egy pozitív szereplő amúgy. A boszorkány az így tökre jól megcsinálja a szerencséjét, meg van benne afrikai varázsló, ugye van nekünk Ahmed hercegünk, neki van egy húga, és akkor benne van Aladin, meg mindenki, de aminek ennek a különlegessége, egyébként ezt 1926-ban adták ki, úgyhogy tavaly májusban ünnepelte 100. születésnapját, és Lotte Reinger német művészfilmje volt. És kérlek szépen, ez úgy készült, hogy a Berlinben született Lotte Reinberg mindössze 26 éves volt, mikor befejezte monumentális alkotását. Pályafutását a néma filmes korszakban stop motion, azaz képkockánkénti animációs technikával kezdte. Saját módszerét az árnyjátékok hagyományaiból megmerítette. Fekete kartonból és ólomból kézzel kivágott drótokkal csuklósított sziluettfigurákat mozgatott egy alulról megvilágított üveglapon. Ez a rendkívül aprólékos kézműves eljárás percenként több mint 1000 egyedi beállítást igényelt. A gyártás költségeit pedig egy berlini bankár finanszírozta, ami abban a korszakban kivételes lehetőséget biztosított egy női rendező számára. Szóval egyébként tényleg gyönyörű, ez fent van YouTube-on szintén. És ez nagyon sokáig fekete-fehérben maradt fent. Szóval a 70-es, 80-as években még a fekete-fehér verziót látták, de valahol találtak egy színezett maradékot, és abból sikerült restaurálniuk, úgyhogy most már fent van, és ilyen nagyon szép élénk színű hátterekkel operál, és a fekete sziluettek is, ugye, amikor azt beszéljük, hogy milyen egy jó karakterábrázolás, akkor az, hogy ha csak az árnyékát látod is, fel tudod ismerni, és ugye itt tényleg csak az, hogy csak fekete-fehér kivágott figurák vannak, elmennek Kínába, vannak a démonok között, és meglepően izgalmas összeállítások vannak, ugyanis nekik volt már egy trükkasztaljuk, ezt Walt Disney szabadalmaztatta 40-ben, de Lotte Reingerben már csinálta jól, ami úgy néz ki, hogy különböző ilyen
síkok vannak, úgymond, egymásra pakolva. Ez Walt Disney korábban már akkora volt majdnem, mint egy szoba. Szóval ilyen szobamagasságig fel lehetett pakolni, és akkor azokon a különböző rétegeken tudtak perspektívát ábrázolni. Úgyhogy ez egy olyan különleges darabja egyébként a filmtörténetnek szerintem. Úgyhogy, és én erről nem hallottam Hát én eddig. is meg fogom nézni. Érdemes, hát egyébként ez se sokkal több, mint 60 perc. Van egy ilyen, azt mondják, hogy kivágott rész, ahol a kínai császár majdnem, vagy meg is csókol egy fiatal fiút, de azt mondják, hogy ez nem is létezik, úgyhogy nem tudjuk. De, mint ahogy említettük, tehát, hogy a 20-as évek legnagyobb ikonjai nem az való életben és a filmben is előszeretettel csókolóztak mindenkivel. Aj, hát És ezt azért is tenném hozzá, mert a 20-as éveknek az életvitele, meg a filmjei az utána lévő évtizedekben nagyon-nagyon morálisan már elfogadhatatlannak számítottak. betiltott. Mégpedig azért, mert ugye a Hays Code, amiről ugye mondjuk a Lolita kapcsán beszéltünk, ami megszabályozta azt, hogy mit lehet mutatni filmen, és ugye nem lehet erőszak, szexualitás, semmi ilyesmi. Hát ugye Az a 30-as évektől életben volt. Ugye ezért is alakul ki az, amit talán még most is talán úgy tudnak az emberek, hogy amikor nézed a filmet, és csak azt látod, hogy a nő felemeli a lábát, és ugye abból tudtad, hogy csókolóznak, mert nem mutathatták a csókolózást. De a 20-as években igen. Ott még A 20-as években sok 20-as minden. években minden megtörtént. Igen. Szóval, én ezzel át is adom, hogy beszéljünk egy Így kicsit arról, van. hogy kik szerepelnek ebben. Igen, és ez az érdekes, hogy akiket én hoztam, mint mozi ikonok, ők a Néma filmnek az ikonjai. Egy férfi és egy nő, tehát kik határozták meg akkor itt a mozi vásznat. Az egyikük Clara Bow, nagyon-nagyon fontos hölgyemény. Ő ennek a flapper ideálnak az abszolút megtestesítője a popkultúrában, akkori popkultúrában, illetve ugye a moziban, és az első It Girl, ugye ez a ma nagyon divatos kifejezés, amit elég nehéz definiálni, mert hogy nem csak egyszerűen szépet, vagy népszerűt jelent, hanem valakit, akiben benne van az az it, az a valami, az a plusz. X-faktor. Az X-faktor magyarban, igen. Tehát, hogy és ez Clara Bow volt az első It Girl, mert 1927-ben megjelent egy filmje, aminek ennyi volt a címe, hogy It. És az ott játszott karakteréből alakult ki ez. Tudtam. Igen. És egyébként ugye már, ahogy többször említettem, fogok majd mindjárt beszélni a Babylonról, és ott Margot Robbie-nak a karakterét nagyban ugye Clara Bow inspirálta. Tehát nagyon sok mindenkit inspirált. Brooklynban született 1905-ben, nagyon szegény körülmények között nőtt fel, és elég sok drámával is, mert az édesanyja neurotikus volt, illetve paranoiás is, és például tinikorában Clarát megtámadta egy késsel, mert szerinte túl sok figyelmet von magára. Tehát, hogy volt egy ilyen... És aztán te leszel az It Girl. Szerintem Te leszel az It Girl, igen. az anyukája, ha még ekkor élt, Azt mondja, hell no. mindig is tudtam, hogy ez lesz a vége. Tehát, hogyha Clara Bow-nak mondjuk, ha a filmjeit nézzük, szerintem azért is volt akkor is ő, meg még most is ennyire ikonikus, mert az akkori némafilm színészekhez képest nagyon-nagyon természetesnek és magával ragadónak érződik a játéka. Nagyon nehéz szerintem azt elképzelni, hogy úgy hatottak akkor a színészek a nézőkre, hogy gyakorlatilag nem szólaltak meg. Az ő arcjátéka, meg a viselkedése nagyon modernnek és energikusnak és természetesnek érződik. Ugye a legsikeresebb filmjei, a már említett It, a Szárnyak című film, ez is 27-es, és ez volt az első film, ami legjobb film Oscart nyert, tehát onnan indul az Oscar-díj. Ezt a híradóba el kellett volna mondanunk, de igen. Illetve a Vad Parti, ami az első nagy hangos filmje volt, ugyanis Clara Bow csinált hangos filmeket is. Most ugye sokszor leírják őt annyival, hogy hát igen, ő is az egyik volt, aki nem tudott a néma filmből a hangos filmbe átlépni, de ő igenis csinált sikeres hangos filmeket. Itt inkább valóban hamar véget ér a sztár státusza, és nem lesz már soha ő akkora királynő, mint ugye a 20-as években, meg a néma filmek alatt volt, de ennek az is az egyik oka. Az egyik az, hogy a bulvársajtó nagyon szerette őt szétszedni, a pletykált kapcsolatai, Minden It Girl-t. Igen, így van, a magánélete, illetve a szexualitása, a mentális gondjai, mindenről pletykáltak, és ő ezt nagyon nehezen viselte, természetesen, illetve azt is, hogy egyszerűen a 30-as évek elejére
kicsit belefáradt így ebbe az egészbe, 33-ban csinálja az utolsó filmjét, és mindössze 28 évesen visszavonul Hollywoodtól és a filmezéstől. Nyugdíjba vonulni most. Igen, így van, így van. Na, ez az igazi it-girlség egyébként. A másik ikonunk az pedig Rudolph Valentino. Ő az a személy, aki a mai értelemben vett sztárságot, főleg ezt a férfi sztár szex ideált megteremtette. Bár a 10-es években is voltak híres némafilmszínészek, meg nyilván voltak filmsztárok, de hogy az a bulvárgépezet, amit ma ismerünk, illetve az a mozisztár archetípus, ami ebből így kinőtt, akinek igenis imidzset építenek, és hogy mindenki követi és imádja őket, azt a 20-as évek teremti meg, és Valentino volt az első nagy férfi szupersztár, akiért milliók rajongtak, neki a beceneve az volt, hogy a latin szerető a bulvár sajtóban, és ugye ő is némafilm színész volt, és szerintem itt nagyon fontos azt megemlíteni, hogy ez az a körülöttem, meg a némafilm sztárok körül kialakult misztikumhoz ugye nagyon hozzátartozik az, hogy minél kevesebbet tudsz valakiről, annál jobban rá tudod vetíteni a te vágyaidat. Tehát, hogy milliók voltak úgy szerelmesek belé, hogy ő megtestesített számukra egy típust, a hangját azt soha nem hallották, és tényleg, hogy tökéletes vágyálom. Misztikumban voltak szerelmesek itt Valentinónál, mert ő nagyon-nagyon szép is volt, karizmatikus is volt, viszont nagyon más volt, mint a férfiai, erről majd fogunk szót ejteni. Viszont amit mondtál te is, hogy ha ő megérte volna a hangos filmet, akkor nem biztos, hogy népszerű tud maradni, mert nagyon erős olasz akcentusa volt, és nagyon nehezen lehetett érteni, amit mondott. És hát alapból akkoriban azért a felvevők nem olyanok voltak. Igen. Szóval ő 1895-ben születik egy olasz városkában, és a pályája elején, 1913-ban ő egy New York-i klubban úgynevezett taxitáncos volt, ami egy kicsit ilyen soft selyemfiúhoz hasonlít. Nem, ez azt jelenti, a taxitáncos, erre nem tudok egyelőre nyilatkozni, majd megkérdezzük a forrásainkat, de hogy a taxitáncos az volt, aki elegánsan ott ült a klubban, és amikor a gazdag hölgyek jöttek partizni, akkor neki fizethettek, hogy igyon és táncoljon velük. Ez sok híres némafilm férfi így kezdte. Ugye, amint említettük, hatalmas orientális lázban égett a világ ekkor, és Valentinónál is rájátszottak nagyon az ő egzotikus karakterére. Nem egyszerűen arra, hogy ugye olasz származású, hanem például a leghíresebb filmjében, a Sejkben egy forró vérű, szenvedélyes sivatagi sejket alapít. Amúgy. És ennek van egy folytatása is, a Sejk fia. Borsa Brown, az arab fia lánya, a királyság. Rudolph Valentino a sejk, nincs új a nap alatt. Tehát soha. Igen. És az érdekes Valentinóban, hogy benne volt egy feminin szépség, hogy tényleg ő szép volt. Igen, a gesztusaiban, az öltözködésében, és egyszerűen az arcában is. Ezért a pletyka és bulvár gépezet itt is támadásba lendült. A biszexualitásáról nagyon sokat pletykáltak. 1926-ban például egy chicagói újság Pink Puder pamacsnak nevezte Valentinót. Micsoda borzalom. Később felvette a Pink Puder pamacsát, és bepúderezte az minden bizonnyal. És ami szerintem szintén egy ilyen, tehát hogy filmbe illő, nem tudom, hogy ezt miért nem csinálta még meg valaki. Később feleségül is vesz egy nyíltan biszexuális nőt, Natasha Rambovát, aki balettáncos, illetve egyiptológus volt, és aki állítólag egy rabszolga karperecet is adott Valentinónak, hogy azt viselje, hogy emlékeztesse rá, hogy ki az úr a háznál. Máig sincs ez teljesen biztosan bebizonyítva, hogy ő férfiakkal érintkezett-e, viszont nőkkel igenis érintkezett, mert hogy hiába pletykáltak róla, azért az ő filmjeit azt a nők nézték és imádták, és nyilván ezt jól ki tudta használni, és jó sok hölgyel volt viszonya, és szerintem egyszerűen nagyon nehéz ma azt megérteni, hogy neki milyen karizmája és hatása volt. Volt egy filmje, amiben tangózott, és a nők elájultak a moziban, amikor ezt látták, meg hasonlók. Gondolj bele, akkor még nem sok tangót láthattak az emberek. Igen, meg hát Valentino, tehát hogy nem tudom, hogy neked most ki lenne ilyen, aki elmennél a moziba, és tehát, hogy van olyan hatás, az... Willem Dafoe tangózik. Hát kinek mi, igen. Robert Pattinsonnak. Azután azonban 1926-ban, csupán 31 éves korában egy váratlan betegségben
elhunyt, vagyis beteg lett, megműtötték, és utána a műtét után nagyon hamar meghalt. Itt hatalmas hisztéria tör ki, tehát a nők elájulnak az utcán, zokognak, a temetésekor 100 000 ember volt kint az utcán, ami szerintem most is elképzelhetetlen, de akkor meg főleg. És ez volt az első alkalom, amikor egy nemzet egy sztárnak a halála miatt gyászba borult. És hogyha mondjuk Clara Bowhoz visszacsatolok, akkor szerintem az az érdekes, hogy Clara Bowt pontosan azért imádták, mert annyira természetes volt, annyira emberközeli, Valentino meg a két lábon járó fantázia volt. Amúgy ez lehet egyébként a férfi és a női fantáziaképhez kötni. A nők ugye szeretnek fölfele képzeledni, ugye a szexi milliárdos maffia főnök, aki csak téged fog elvinni. A sejk, az arab, a yakuza, nem tudom még mi van. Hát nem tudom, Borsa Brown milyen könyveket. Minden, amit Borsa Brown megírt. És a férfiak meg ugye mit szeretnek? A Sydney Sweeney-t, aki szép, csinos, nem fogjuk ezt Nem elvenni minden tőle. férfi, de igen. Tehát, hogy van egy, abszolút, Van egy igen. megközelíthetőség, egy kedves... Ez a szomszédlány. Igen. Vagy hogy van ez az ideál. Igen. Ez nagyon érdekes, igen. Szóval még röviden arról, hogy ez a kor a mostani filmművészetünkben milyen örökséget hagyott, ugye a Babilon, amit említettem az előbb. Damien Chazelle-nek 2022-es filmje, akkor nagyon megosztó volt, mikor ez megjelent. Nagyon kiborultak. Sem a kritikusok, sem az emberek nem szerették. Én azt gondolom, hogy ez idővel, mark my word, szerintem ez klasszikus lesz. Egyfajta ilyen szerelmes levél szerintem a régi Hollywoodhoz, meg ugye magában a mozihoz is, meg ehhez az álomképhez, amit ezzel társítunk, és szerintem például az kevésbé ment le az emberek torkán, hogy nem romantizál úgy, hogy csak a jó dolgokat mutatja meg, hanem azt mondja, hogy igenis ennek a mocska is olyan, hogy egy kicsit azt gondolod, hogy bár ott lettem volna. Ez, hogy a hollywoodi gépezet akkor indul be igazán. És ugye a cím, a Babilon, az a bibliai Babilon városát idézi meg, és ez egy elég egyértelmű metaforája ugye az akkori, meg talán a mostani Hollywoodnak is, ez a hedonizmus, a bűn, a vadság, ez a dekadencia pontosan, és egy csapat karaktert követünk, a Néma film virágzásának idejében kezdünk, és pontosan erről szól, hogy megérkezik a hangos film, és mindent felforgat. Ahogy említettem, nem csak a műfaj változik meg, hanem a kultúra is, a Hays Code, amiről beszéltünk, hogy az az élet, amit itt mondjuk ebben a filmben látunk, meg amit nagyon sok illető élt, akiket már említettünk, az morálisan elfogadhatatlan lesz, ezért egy kicsit ilyen utolsó naprobbanásait látjuk ennek a kornak. A karakterek között ott van mondjuk Manny, aki egy mexikói fiatal fiú, ilyen filmes forgatáson, ilyen lóti-futi fiúként kezdi, egyszerűen azért, mert annyira imádja a filmeket, hogy mindenképp a közülükben akar lenni, és ő ugye reménytelenül szerelmes Nelly Laroyba, aki ugye Margot Robbie-nak a karaktere, ő pedig, aki színésznő és sztár akar lenni, és nagyon szeretne befutni, és pont ezt a fajta féktelen és önpusztító, kicsit ilyen femme fatale nőtípus testesíti meg, akiben nagyon könnyű belehabarodni, és aztán nagyon könnyen tönkretesz téged is, meg magát is. A harmadik fő karakterünk, az pedig Brad Pitt által alakított Jack Conrad, akivel a pályája csúcsán találkozunk, mint ünnepelt sztár és néma filmszínész, és ő pedig hangos filmmel szép lassan azt éli meg, hogy ő igenis kiöregedett, és igenis ennek most vége van, akár szeretnéd, akár nem, és hogy úgy változik a világ, ami ez már nem a te világod többé. És tényleg ők mind valami maguknál nagyobb ideálra vágynak, vagy így azt hajszolják, amit pont ez a mozi és a film testesít meg. Ez is egy ilyen eposzi 3 órás film, rengeteg minden van benne, nem szeretnék részletesen kivesézni, de hihetetlen a zenéje, a látványvilága, a színészi játéka. Ez az egész estés. És nagyon magával ragadó az, ahogy szerintem ezt a kort bemutatja, meg azt, hogy mi tekintünk erre a korra, amit számunkra reprezentál. Emlékszem, amikor megnéztük ezt a filmet, mi még annó moziban néztük ezt meg, és ez a film emlékeztetett rá arra, hogy egyébként Brad Pitt egy tök nagy, meg jó színész. Mert ugye most nagyon gyakran látjuk ilyen kis vicces, meg aranyos, meg jó, a Bullet Train is nagyon jó film, meg a Forma 1-es is jó volt vele, meg jól adja elő azt a fajta szerepet, amit ő szokott. De abban a filmben egyébként tényleg rendesen az a nagy színész. Nekem is nagyon megérintő az ő játéka benne. Úgyhogy Babilont is ajánljuk most itt filmajánló, mert szerintem ez a rész egy kicsit ilyen
nem azt mondom, hogy pletykarovat, de hogy a 20-as években a valóságban annyi minden történt, hogy arról most többet beszélünk, de azért filmajánló is, szóval Babylon, Chicago és a kis néma, illetve új hangos filmjeink. Ezt mind Jazzénekes és Ahmed herceg kalandjai. És akkor következő szekciónkra átlépve, ugye megnéztük, hogy mi van a moziban, mi van a partikon, most nézzük meg, hogy mit csinálnak a képzőművészek. És hát akkor nem lehet megkerülni a kor előtt, hát igen, utána is azért ő még egy nagyon fontos személye marad a képzőművészetnek, mert szerintem azon kívül, hogy mostanság ugye nagyon gyakran viccelődünk azzal, hogy ő a bölcsész lányoknak a vászon szatyráról, hát nem mosolyog, de hogy így emeli ránk szemöldökét, ugye Frida Kahlo. Josephine Baker szeretője, mind megtudtuk. Mint most már mindannyian tudjuk. Fontos. És hát ugye Frida Kahlo, aki nagyon szerette azt mondani magáról, hogy ő egy ilyen magyar zsidó családból származott, de azt egyébként elméletileg nem igaz. De ha mégis, akkor de hogyha ő büszkélkedik vele, én elfogadom. Én szívesen nézem őt magyarnak, nekem ezzel nincsen problémám. Én nem fogok itten, hogy mondják ezt a tesztet csináltatni, mert 100%-osan kijön. És hát Frida Kahlo élete szintén egy szegényes családból származik. Ebben a korban még az ilyen nagy sztárok mind szegény családból jönnek. És őt egyébként szürrealistaként vagy mágikus realizmusként szokták bekategorizálni, viszont ő nagyon erősen merített ugye a mexikói tradicionális művészetekből. Egy kicsit talán a naiv művészetekhez is sorolhatjuk őket, és ugye miért lett annyira ikonikus az ő arca? Azért, mert életed tele van fájdalommal és nehézségekkel, gyermekbénulásban az egyik lába el is deformálódik, amilyen gyakran férfinak öltözött, vagy ilyen hosszú tradicionális szoknyákat hordott. Majd tínédzserkor a végén egy buszbalesetben, mikor a buszba belemegy egy villamos, olyan borzasztó sérüléseket szerez, hogy hónapokra ágyhoz lesz kötve fűzőben. És ahhoz, hogy elüsse az időt, a ágyának a tetejére a baldacsinhoz egy ilyen tükröt erősített a családjába, és elkezdi megfesteni magát, illetve a környezetét, a rokonait, barátait, és ebből eredeztethető az ő egész művészeti arcpolitikája igazából. És ugye Frida Kahlo elkezd nagyon festeni, és közben megismerkedik férjével, a híres Diego Rivérával, aki 20 pár évvel volt nála idősebb, ő egyébként egyetemen tanított akkor, amikor megismerkedtek, de mind a ketten egyébként hasonló politikai nézetekkel voltak, ők ki is költöznek közösen házasság után Amerikába, de Frida nem igazán élvezi a kintlétet, ő nagyon szereti a hazáját, ezért hamarosan hazatérnek, és az egész házasságuk eléggé nyílt dolog volt, hogy Diego folyton félrelép, de mikor hazamennek, akkor félrelép Fridának a hugával. És ez beteszi a kiskaput. És ugyan Frida egyébként egész életükben nagyon közel maradnak egymáshoz. Meg ez szinte anyai szeretettel fordul egy idő után Diegohoz, ami elég elképzelhetetlen, hogy egy 20-assal idősebb nála a férfi, de... De szerintem dinamika kérdés, és nem kor kérdés. Igaz. Meg hát ugye neki nem nagyon lehet egy gyermek, ugye a sérülései miatt, többször is próbált gyermeket kihordani, ami nem sikerült, és ugyanúgy fájdalmakba, illetve műtétekbe torkollott ez az egész. Viszont ezután ő is elkezd különböző kapcsolatokat létrehozni. Ilyen volt például Trockijjal, aki ugye elhagyja a Szovjetuniót, elmenekül, mint marxista, és a Diego és a Frida Kahlo közösen kérik meg a mexikói kormányt, hogy adjanak neki menedékjogot. És akkor addig, amíg ő Trocki ott van, addig ők így... Így náluk van, nem? Igen. A házuk. Meg ott tök jól így el vannak. Sajnos ez egy kérész életű kapcsolat, mert Trocki így továbbáll. De hát ugye, mint hallottuk, Josephine Bakerrel is, különböző színésznőkkel, férfiakkal és nőkkel is volt kapcsolata. Úgyhogy Frida Kahlo kiélte életét. 20-as évek. Így van. És ahhoz képest ugyanúgy egyébként, mint Josephine Baker, ő is ugye egy nagyon fontos szereplője volt a mexikói nacionalizmusnak, ő is nagyon kiállt a különböző polgárjogokért is, hasonlókért, úgyhogy ő még élete legeslegvégén is mentek ilyen tüntetésekre is hasonlók, és ami szerintem egy nagyon szép dolog, és nagyon elmondja azt, hogy ő mennyire egy erős személyiség volt. Ugye, amikor az első nagy kiállítása van Mexikóban, ami csak róla szól, akkor nem tud elmenni, mert annyira beteg. Nem tud egyszerűen kikelni az ágyból. És ő fogja, felöltözik szépen, és kiviteti magát ágyastul, és ágyastul jelenik meg, így beviteti magát, mint Kleopátra igazából a saját kiállítására. És szerintem ez egy nagyon-nagyon szép dolog. Egyébként a kommunista pártnak is volt a tagja, 48-ban
lépett be. Illetve élete végén, és ezt valahogy nekem nem jött le a filmből, vagy lehet, ezt így nem annyira vették rá, hogy amputálják a lábát élete végén. Erre így én sem emlékszem. Igen. Szóval neki nem is volt lába már a vége fele. És hát ugye végül a szövődmények, ugye neki volt egy ilyen tüdőbaja is, aztán ez tovább fokozódott, ugye szegény elég fiatalon elhunyt egyébként, 47 évesen. De a művészete, és lássuk be, neki nagyon sok képe van. Ugye pár évvel ezelőtt volt a Nemzetiben is kiállítása, és ez csak egy nagyon pici része volt. Nemzeti Galéria? Igen. Igen. De az eléggé kicsi volt, meg inkább ugye a skicceire is hasonlókra volt kiélezve, nem az ilyen nagy képeiről. De hát igen, szerintem őt nem igazán lehet a mai világban megkerülni, mint művészt. És azért ezt sokat elmondtak itt, hogy tényleg majdnem 100 évvel ezelőtt élt. Így van, és a film, amit egy kicsit mondtál is, nagyon-nagyon jó a Frida film szerintem. Ahogy én emlékszem rá, egyszer láttuk pont, mielőtt a kiállításra elmentünk, de ugye abban Penelope Cruz a Frida, és szerintem nagyon-nagyon jó. Igen, meg vizuálisan is ugye megeleveníti magákat a festményeket. Igen. Ez egy olyan izgalmas, és tényleg jól átadja. Szóval, amennyire emlékszem, elég pontos. És szerintem pont én is arra emlékszem, hogy mondjuk a Diegoval való kapcsolatát azt nagyon árnyaltan és szépen. Igen, szóval ez tényleg szóval nem az van, hogy Diegót így meg akarod verni mindig, hanem úgy oké, hát most ő ilyen. Hát igen. Ahogy Frida is állt hozzá. Így van. És a másik, szintén női művészünk, akit én hoztam, az pedig Tamara de Lempicka. Szinte biztos vagyok benne most már, hogy így kell mondani a nevét, C betű nélkül, még akkor is, ha így írjuk. Ugye ő az Art Deco művészetnek volt egy talán szinte ilyen poszter képviselője, amiről röviden tényleg csak annyit, hogy ahogy már említettük, szerintem minden nagy társadalmi változás hozza magával a kulturális változásokat is, filmben, irodalomban is, művészetben, divatban, és itt ez abszolút az Art Deco, az a 20-as évek, hogyha 20-as éveket vizuálisan elképzelnénk, az az Art Deco. Csillogó, nagyon modern, nagyon elegáns, geometrikus, arany, ezüst, króm színek. Kicsit poszteres. Igen, ahogy szerintem régen a jövőt elképzelték, az az Art Deco. És ugye főleg Amerikában történt ez a nagy Art Deco hullám, én nagyon sajnálom, hogy Amerika ma nem így néz ki, pedig így kéne kinéznie, de aztán letértek sajnos erről az útról. Annyira ez a vizuális nyelve volt ennek a világnak, amit éltek, meg amit megteremtettek, hogy ez nem csak a művészetben, mondjuk festészetben volt ott, hanem a plakátművészetben, a reklámban, az építészetben, bútorokban nagyon, nagyon erősen. Megindult egy jó lét, és az embereknek volt ilyenre pénze, illetve voltak most már eléggé fejlettek, hogy tudjanak mass produce, az a tömegesen gyártani. Igen, pontosan. Ugye Lempicka szerintem tényleg poszterfestője ennek az irányzatnak. Ő 1894-ben születik Lengyelországban, akkor még Tamara Rosa Hörwitz néven, azonban később Szentpétervárra költözik, és lesz egy orosz ügyvéd férje, tőle kapja a vezetéknevét. 1917-ben az orosz politikai viszonyok miatt Párizsba költöznek, és Tamara itt kezd el festeni, mert pénzre van szükségük. És nekem a kedvenc képem tőle, majd itt mutatjuk, az Önarckép Bugattival című képe. Fantasztikus, 1929-es, már a címe is fantasztikus szerintem, és ebben a képben minden benne van, ami vizuálisan az Art Deco. Ő szinte gyakorlatilag csak nőket festett, akik mindennek a flapper per femme fatale némafilm színésznő típusába tartoznak. Nyíltan érzékiek, kihívóak, viszont ilyen erős, kicsit ilyen ragadozó, vadmacska értelemben szerintem, és nagyon eltérnek a kornak az ideájától is. Újra előjön az, hogy Tamara Lempicka nyíltan biszexuális volt, képzeljük el, ilyen botrányos dolgok történtek. A 2000-es évek találtak ki, hogy vannak biszexek. Nem, sajnos az a szörnyű, hogy ez így mindig is volt. Na tehát, hogy igen, és sok festményén a szeretői szerepelnek konkrétan, és bár ugyanúgy idealizálva vannak, tagadhatatlanul, de tehát, hogy ő nem úgy festi a nőket, ahogy a férfiak tartják szexinek a nőket, hanem ilyen specifikusan, ahogy egy
nőket szerető nő tartotta szexinek egy másik nőt. Igen. Tehát, hogy kicsit ez a szerelmi ideális benne volt, de közben pedig, ha mondjuk az arcképét nézzük, vagy más festményeit, akkor egy kicsit azt az ideált is festette, amit mondjuk ő élni akart. És akkor a következő, szerintem utolsó szekciónkba áttérve, ugye egy párszor beleakadtunk már abba, hogy 20-as években imádták az okkult, misztikus, rejtélyes dolgokat. Nem csak Egyiptom, hát okkult is, az a legjobb Egyiptom is, és rejtélyes is. Igen, átkok, így van. szeánszok, így van. szellemek, és szabaduló művészek. Az is. Szerintem ennek egy kicsit a modern városi ember kíváncsiságához is köze van, ahhoz is, hogy ugye akkor nagyon éjszakai életet éltek az emberek, és az egy kicsit hozzájárul a misztikum, és szerintem ahhoz is, hogy ugye az emberek elkezdtek moziba járni. Rengeteg olyan történetet láttak, amitől megélénkült a fantáziájuk. És ugye bizony az orientalista mánia, amit szerintem te is meg fogsz említeni. Egyébként ez az egzotikus, régi királyok, ilyen baszorkányok, különböző furcsa lények, ugye magukat is, ugye, mint ahogy Shakespeare is ugye a Viharban, a Caliban, ugye, aki fekete, mivel társítjuk ugye váltva az idegen embereket. Hát az egzotikum, igen. És ez valahol mesterkelt volt, valahol pedig ez az őszinte. Olyan éhesek voltak az emberek szerintem mindenre, ami különleges. Akit én hoztam, mint rejtély, az Harry Houdini, aki a világ szerintem máig leghíresebb mágusa, illúzionistája, és szabaduló művésze, ő abszolút kiszolgálta ezt az igényt szerintem erre a varázslatra és misztikumra. 1874-ben született Erik Weisz néven Budapest gyönyörű városában, és végül 1926. október 31-én, tehát Halloween napján hal meg, ahogy említettük is a híradóban. Egy olyan vakbélgyulladás utáni fertőzésben, amit ma már antibiotikummal nagyon könnyű lenne kezelni. De most már azt is tudjuk, hogy mikor találta fel Alexander Fleming, ami melyiken megmentette volna Nemecsekernő életét is. Az előző epizódunkban. Az az érdekes benne, hogy ő teljesen megélte ezt a nagy spirituális hullámot, és azt gondolnánk, hogy ő ezt szerette, de ő vendettát folytatott a spirituálisak ellen, ugyanis az elején ő nagyon szerette volna, hogyha ez így van, és igaz. Átérzem. Igen, és 1913-ban neki meghal az édesanyja, még azt hiszem, hogy előtte, akivel ő nagyon közel álltak egymáshoz, és 13-ban szeretne vele kapcsolatba lépni, viszont ez ugye nem történik meg, és nagyon csalódott lesz, nagyon szkeptikus lesz a spirituálisokkal szemben, szándékosan próbálja leleplezni a csalókat, tényleg ilyen vendettát hirdet ellenük, és pont erre építi az ő rengeteg szabaduló, illúzionista bűvész trükkjeit, hogy az emberek mennyire megvezethetőek, úgy is, hogy nyilván ő nem úgy varázsol. Tehát, hogy ő pont azt mondja, hogy igen, én csak egy ember vagyok, és ezt meg tudom csinálni, és mindenkit át tudok verni. Tehát, hogy nagyon-nagyon népszerű lesz, rengeteget turnézik, ugye főleg az ilyen szabaduló számai, hogy vízből, láncokból, dobozból, bilincsből, mindenből kiszabadul. Ezt az emberek imádják, tehát, hogy oda vannak érte, és a balszerencsék azok 1926. október elején már elkezdődnek vele, ugyanis 11-én éppen egy előadást tart, ahol az egyik ilyen vízbe merítős száma közben a lánc, ami tartja a bokáját, az valahogy így belegabolyodik, vagy rászorul, vagy ilyesmi, és eltörik a bokája. És ezután 22-én már törött bokával Montrealban van, egy egyetemen tart egy előadást, és ott van a kis öltözőjében, és bejönnek hozzá az öltözőbe ott az egyetemi diákok. És ami most következik, szerintem ez egy annyira ilyen fiúk történet. Tehát, hogy ezt csak fiúk tudják. Már az ijesztő részhez érünk. Nem, de hogy ez egy az történik ugyanis, hogy ott van az öltözőjében, és hogy eleve ugye nem nagyon tud felkelni, fekszik, mert el van törve a bokája. És jönnek ilyen srácok, és arról kezdenek beszélgetni vele, hogy hallottuk, hogy te fizikailag annyira erős vagy, és hogy annyi mindent kibírsz, és hogy mi lenne, ha azt így letesztelnénk. És mondja Houdini, hogy oké. Híres utolsó mondatok. És mondja az egyik fiú, hogy mi lenne, hogyha így beleboxolnék a hasadba, ilyen teljes erőből. Mi lesz? És mondja, hogy oké, és ugye még az is hozzájön ehhez, hogy nem tud felállni, hanem ezt fekve fogadja. Beleboxolnak a hasába teljes erőből egy párszor, és... Párszor? Igen. És itt már valószínűleg ugye megvan a vakbélgyulladása, amit ez teljesen, tehát hogy ez nem segített rajta,
És a következő hetekben már nagyon nagy fájdalmai vannak, egyre rosszabbak, de ő még mindig folyamatosan fellép, amikor végül is ugye az egyik fellépésén összeesik, kórházba viszik, megműtik, de akkor az orvosok tudják, hogy már nem fog felépülni, ugyanis megrepett a vak bele, és meg is hal Halloweenkor. Ezután ugye a misztikumra és szenzációra éhes közvélemény azonnal elkezd pletykálkodni, hogy mi van, ha a spiritualisták ölték meg őt? Vagy mi van, hogyha nem is halt meg? Szerencsétlen gyerek, aki meg beleboxolt a hasába, az meg nagyon lapított biztos azokban a napokban. De egyébként róla, tehát, hogy semmi börtön, semmi felelős, semmi. Hát milyen lehetett így leélni az életet? Na igen, tehát, hogy mindenki, hogy mi van, ha Houdini nem is halt meg, ha ez csak egy trükk, és Houdini mindjárt visszatér a halálból. Igen, és hogy nagyon szerették volna, hogyha a nagy mágusuk ugye kicselezi a halált is, és az az érdekes, hogy a feleségével Bessel a halála előtt megbeszélte azt, hogy ugye nyilván, hogy én így nem hiszek ebben, de hogyha esetleg mégis lehetséges, akkor én fogok küldeni egy jelet, amit csak te fogsz felismerni. És ezután a felesége a halála után 10 éven keresztül minden héten tartott szeánszot, és a bulvárlapok rengeteg furcsa dologról és mindenféle megmagyarázhatatlan jelről írtak, de Bess maga azt mondta, hogy ő soha nem kapta meg azt a jelet, amit ők megbeszéltek, és 10 év után nyilvánosság előtt kijelentette, hogy ő azt gondolja, hogy ha ez lehetséges lenne, akkor már megküldte volna a jelet, úgyhogy most ezt így elengedi. Queen. Igen, és tényleg az az érdekes ebben a történetben, nem is maga a halála, mert ez nem egy misztikus dolog, hanem az, hogy ő, aki tényleg az egész életét annak szentelte, hogy bemutassa, hogy ez nem igaz, és mennyire szkeptikus volt, hogy még ő is. Tudod, az egy annyira emberi dolog szerintem, hogy mégis hiszed, és mégis akarod, hogy legyen. Mégis. Hogy így ez az ösztönösség, hogy bárcsak legyen valami, ami túl van így a mindennapi Igen, dolgokon. szerintem ez egy nagyon megnyugtató dolog lenne. Igen. Tehát, hogy ő is szerette volna, hogy bárcsak éllennék. Igen, ez a legnagyobb kicselezem. Általában egyébként a legnagyobb szüksége rá. Így van. Másik rejtélyünk. Beszéljünk először az ókori Egyiptomról. Ez így van, hogy a gyerekkorodban kiválasztod, hogy te Egyiptom vagy dínomániás leszel. Igen. Én az Egyiptomot választom. Én is. És ezért most is ezt hallgatjuk. Szerintem ez azért van, mert én logopédushoz jártam gyerekként, és nem tudtam volna kimondani a dínó neveket. Szóval Tutanhamon. Mit tudunk Tutanhamonról? Tutanhamonról nem tudunk sokat. Tutanhamon, lehet egyébként annyiszor írni, ahányszor ezt kimondom, ő volt a gyerekkirály. Ő nagyon fiatalon, olyan 10 év környékén kerülhetett trónra, illetve 18-19 éves korában befejezte földi pályafutását, és felszállt a nagy hajóra, hogy elszelje az eget. Amiről még szintén nagyon híres, hogy családja, mint oly sok fáraó családja, nem családfa, hanem koszorú. Csomó belterjesség van családjában, ő maga is nővérét vette el, illetve volt 2 ilyen halva született gyermekük, akiket megtaláltak a fáraónak a sírhelyében is. Ő rengeteg fizikai fogyatékkal élte le rövid életét, és emiatt is kicsit ilyen kétes az, hogy ő most pontosan mibe halt meg. Találgatnak arra, hogy malária volt, az legelső... Jó, de ez ilyen homokvár gyermek, tehát... Hát nem láttad már a képet arra, hogy hogyan néz ki mert tegyük be ide középre, hogy hogyan néz ki Tutanhamon rekonstruálva. Meg voltak a maga kihívásai. Szóval lehetett malária, csonttörés, azt is gondolták, hogy meggyilkolták, minden bizonnyal nem. Nem volt arra szükség. Nem volt annyira nagy király, és utána pedig akik következtek, azok meg is szépen gondoskodtak róla, hogy ő ne is legyen nagyon megemlékezve. De amiért ma Tutanhamon az egyik legnagyobb, legismertebb, legköztudottabb fáraónk, az azért van, mert 1922-ben, mint ahogy a híradóban is mondtuk, Howard Carter és Lord Carnarvon, aki a finanszírozója volt ennek az expedíciónak, megtalálták sírhelyét és feltárták. Egyébként ez előtt, még amikor Tutanhamont földelték, berakták a kis szarkofágjába, akkor két betörés minden bizonnyal történt, de az még ugye az egyiptomi időszak alatt is utána újra lepecsételték a sírt. Ami miatt elindult ez a hit is, ami talán még most is kicsit benne van a popkultúránkban, az a fáraó átka. Ugye ez egy ilyen dolog. Ez azért van, mert ilyen dolgokat mondtak, hogy ez van a sír fölött, hát igen, a sír bejárata fölött hogy a halál szárnya meglegyinti azt, aki megzavarja a fáraó álmát. Ez mind olyan nem volt ott. Szóval ilyeneket nem csináltak az egyiptomiak, az asszírok, a hettiták. Nekik voltak ilyen sír átkaik, meg ilyen királyi átkaik, de az is vagy 600 évvel még Tutanhamon előtt. Szóval ilyen nagyon nem volt, hogy a
Hát egyrészt ugye az egyiptomi hit szerint kirabolni a fáraót, az eléggé rossz dolog. Meg ugye az ő istenhitükben ez nem nagyon fér be, mert úgy gondolták, hogy ő még... Mert a fáraó egyenlő az istenek. Igen, meg ugye az ő cuccai azért vannak ott, hogy a túlvilágon is élvezhesse őket. Szóval. De mindegy, azért ugye néha előfordultak sírrablások, de ezeket még azért elég jól őrizték. De mindegy, szóval 22-ben a Királyok völgye 62-es szám alatt megtalálták Tutanhamont is, egyébként háztartása, illetve családjának több tagját is. És akkor elkezdtek történni furcsa dolgok. Azon a napon, mikor Carter feltörte a foltozatát ennek a sírnak, otthonában a kanári madárt megette egy kobra, a fáraó jelképe. De az honnan jött? Hát a sivatagban voltak, hát ott vannak kobra. Ja, hogy úgy az otthonában, hogy ahol ott voltak az expedíció. Az egyiptomi. Bocsánat, ő vitte magával az expedícióra a madarát? Biztos szerette. Jó, igen, szóval... Hát az olyan, mint hogy én sem mennék el marcipánkutya nélkül. Most így fel kéne fedeznem egy sírt. Jó, otthon hagynám el vak, de hogy érted, otthon lenne. Megenni egy kobra, mire hazamegyek, nagyon idegbe lennék. Szóval... És nem találták meg a kobrát. Spooky. Aztán mi is történt még? Hát igen, elkezdtek meghalni az emberek, az eléggé megtörtént. Hogy nem kik? Mindenki. Nem mindenki. Például ki? Szóval Lord Carnarvon, ő 4 hónapra rá egy elfertőződő szúnyogcsípésben meghalt. Úristen! Aztán jött egy amerikai gazdag ember, aki meg akarta nézni, hogy így exhumálják a dolgokat, meg minden. Ő is meghalt. Szintén valami betegségben. A Howard Carter, ő nem halt meg, ő valami 60-valahány éves korában halt meg, szóval így emiatt egy kicsit így rizikós ez a dolog. De ugye ez egy nagyon nagy média szenzáció volt, hogy így a 20-as években elkezdtek meghalni az ilyen körülötte lévő emberek. Bocsánat, csak annyit tennék hozzá, hogy nyilván akkor is, amikor még sokkal kevesebbet hallasz a világból, mint most. Akkor megint de mondjuk, valaki. ha most megtalálnának egy ilyen valami nagy egzotikus sírt, és elkezdenék meghalni ott az emberek, én is követném ezt az ügyet. Ez az meg, hogy ez ilyen nagy szenzáció volt, de amúgy hazudgáltak ott arra fele az újságírók, de mindegy, szóval, és akkor mondjuk az, aki megröntgenezte a Tutanhamont, az is meghalt. El nem fogod hinni, de egyébként rák problémákkal. Ki hinné azt, hogy az, aki radiológiával foglalkozik a 20-as években? A fáraó átka. A rádiumlányok is biztos a fáraó átka miatt. Szerintem Marie Curie-t is a fáraó. Jó, tehát vissza Tutanhamhoz. Igen. Amúgy a legizgalmasabb dolog ebben az egészben, amiről nem találtam semmi információt, az, hogy ilyen 29 környékén a Howard Carternek volt egy ilyen titkára, ami kapitány, aki megfojtva találtak az ágyában, egy ilyen londoni klubban, és az sose derült ki, hogy ez hogy történt. De a fáraó átkára tették. Már 29 volt már. Szóval egy csomó mindenki így elkezdett meghalni. És a valóságban minden bizonnyal nincsen fáraó átka. De mi az érdekes? Skót átkok vannak. Vannak elátkozott kastélyok. Volt, amikor találtak egy ilyen titkos lejáratot, és ott tényleg elkezdtek meghalni. Ott helyszínen az emberek. Mit mondtál, hogy a nászutadra mész a skót kísértett kastélyokba? Igen, és a kis csákányomat, és most megtudjuk, hogy tényleg léteznek-e átkok. Én vagyok a következő Houdini, vagy hagyok neked valami üzenetet a túlvilágról. Jó. Bizony, ez így Tutanhamon eléggé berepítette, mint nagy szimbóluma az alapul ugye az egyiptomi dolgokért nagyon meg voltak veszve. Alig ugye 10 pár évvel ezelőtt a viktoriánus korban a mumiákat megették, szóval porítva megették. Ez egy ilyen tök jó cucc volt. Csomó mumia ezért nincsen meg, mert a viktoriánus emberek megzaválták őket. Te jó Isten! Szóval ezek után az, hogy Tutanhamon visszajön és megátkozza őket, még lehet egyébként jogos is lett volna. Ki tudja, hány rokonát ették. Így van. És szerintem a rejtélyeket magunk mögött hagyva a szokásos záró felolvasó szegmensünk következik. Én most egy kis rövidet hoztam, de nagyon emblematikus szerintem a korra. Ugye beszéltünk a Babilonról, és abban Brad Pitt által játszott Jack Conrad karakteréről, aki ugye az a színész, aki ő a saját bukását éli meg az aranykor bukásával együtt, ami őt ugye sztárrá emelte, és ez egy monológ a Babilonnak egészen a végéről, amikor hát ő csinál ő is hangos filmet, és nagyon nagy bukás lesz, és látja azt, hogy a moziteremben nevetnek rajta az emberek. És egy újságírónő, aki ő az igazi ilyen bulvár pletyka újságírónő, ők azért ilyen ismerik egymást, ott vannak, és sok mindent megéltek együtt, és ír róla egy borzasztó cikket. És ő elmegy hozzá, és ez a beszélgetés történik
közöttük, és az újságíró hölgy egyszerűen elmondja neki, hogy mi az, ami most itt történik. És azt mondja neki, hogy lesz még 100 Jack Conrad, 100 olyan, mint én, 100 olyan beszélgetés, mint ez, újra és újra Isten tudja meddig. Mert ez az egész nagyobb nálad. Tudom, hogy fáj, senki sem kéri, hogy hátrahagyják. De 100 év múlva, amikor te és én már rég nem leszünk, bármikor, amikor valaki behelyezi az egyik képkockádat a vetítőbe, újra életre kelsz. Érted, hogy ez mit jelent? Egy napon minden ember, aki ebben az évben bármelyik filmben szerepelt, meghal. És egy napon azokat a filmeket előveszik a raktárakból, és az összes szellemük együtt fog vacsorázni, együtt kalandozni, együtt menni a dzsungelbe vagy a háborúba. És 50 év múlva születő gyermekek véletlenül megpillantják majd a képernyőn felvillanó arcodat, és úgy fogja érezni, mintha barátként ismerne téged, bár te már meghaltál, mielőtt ő megszületett volna. Ajándékot kaptál, légy hálás érte. Ennek most számodra itt vége, de angyalokkal és szellemekkel fogod tölteni az örökké valóságot. És ez azért tényleg nagyon érdekes szerintem, mert most itt vagyunk 100 évvel később, és másfél órája beszélünk a 20-as évekről, és a filmjeikről, és a sztárjaikról. Igen, szóval valami mégiscsak talán. És velünk ugyanez meg fog történni, velünk és a mostani sztárjainkkal, színészeinkkel, és tényleg mindenkivel. És az a dolog, itt mondjuk ők a mozira és a filmre gondolnak, de talán az egész kultúrára, ami sokkal nagyobb nálunk, az megőrzi ezeket a lenyomatokat. És akkor... Én a kevésbé pompázatos részét hoztam ennek a kornak. T.S. Eliot, ő egy Nobel-díjas amerikai költő. Én nem vagyok annyira familiáris egyébként az ő munkásságával, de most mindannyian megismerkedünk. Mert olvastam tőle ezt a verset, nagyon sokat kellett kutatnom ahhoz, hogy mit is hoz, mert nem akartam Fitzgeraldot hozni. Úgy voltam vele, hogy az lehet egyébként majd magában egy külön szekció, vagy bármi. És úgy voltam, hogy nem Fitzgeraldot hozok, hanem keresek valami jó és magyarul jól hangzó verset, mert ugye ekkor a jazz hatására egyébként ugye a költészet és az irodalom is egy kicsit más lesz. Főleg nekünk magyaroknak ugye idegen az angol költészet, ami nem igazán a rímekre. Mármint meg a fordított. Az igen, még inkább. Igen. Szóval akkor T.S. Eliot, Az üresek, ez 1925-ben megjelent verse, szóval pont a 10-nek a közepén vagyunk. Kurz uraság, meghalni. Egy garast a szegény nyomorultnak. Mi vagyunk az üresek, a kitömött emberek. Jaj! Összehajlunk, összehajlik szalmabélű kobakunk. Száraz hangunk, mikor összesugdosunk, halk is nincs értelme semmi sem, mint a szél száraz gyepen, vagy patkányláb tört üvegen, száraz pincékben odalan. Formátlan alak, árnyék színtelen, megbénult erő, gesztus mozdulatlan. Azoknak, akik átkeltek nyitott szemmel a halál másik országába, ha emlékeznek még ránk, nem is kárhozott, vadlelkek vagyunk mi csupán csak, az üresek, a kitömött emberek. Szemek, melyekkel álmodni sem merek, a halál államországban nincsenek. Ott a szemek, a tört oszlopon napsugarak, ott a fák, a hajladoznak, s a hangok, ha szélben dalolnak, ünnepibbek is távolibbak, mint egy halványuló csillag. Ne legyek közelebb a halál államországában, inkább én is viselek olyan eltökélt áruhát, patkánybundát, varjúbőrt, keresztléceket egy mezőn, ahogy a szél tesz, úgy teszek, ne közelebb. Ne ezt a végső találkozást a homályországban. Ez a halott világ, ez a kaktuszvilág. Itt állnak a kőszobrok, itt fogadják egy halott kezéből az imát, mikor a csillag sápadva kezd hunyorogni. Hát így van ez erre, a halál másik országában, magunkban virrasztva itt. Azon az órán, amikor mi gyöngétségtől remegünk, ajkak csókokért epedve, imáikat kövekké tördelik. Nincsenek itt azok a szemek itt nincsenek. E völgyben, hol csillagok haldokolnak, ebben az üres völgyben, elveszett országaink törött állkapcsa ez. Ez a végső találkozóhely. Egymás felé tapogatózunk, és kerüljük a szót, összegyűlve a megdagadt folyó partján. Látástalan, amíg a szemek újra felragyognak, mint örök csillag, 100 levelű rózsa, a halál homályországában nincs más reménye az üreseknek. Körbe-körbe fügekaktusz, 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 körbejárjuk a fügekaktuszt minden reggel 5-kor. Oda hull az eszme és a valóság,
Odahull a mozgás is a tett, közé az árnyék, mert tiéd az ország. Odahull a fogantatás és a teremtés, odahull az indulat és a válasz, közé az árnyék, hosszú az élet. Odahull a vágy és a görcs, odahull az erő és a létezés. Odahull a lényeg és a leszállás, közé az árnyék, mert tiéd az ország, mert tied, az élet, mert tied. A világ így ér véget, a világ így ér véget. A világ így ér véget, nem bummal, csak nyűszítéssel. És szerintem a 20-as évek is így ért véget. Igen, hát Előbb a boom, utána a nyűszítés. igen, úgyhogy meg hát ugye a első világháború ismét. Ahhoz képest, hogy nem annyira van kimondva, végig ott lebegett az egész tized alatt talán. Igen. Úgyhogy hivatalosan is lezárjuk a 20-as éveket, és elbúcsúzunk az epizódunktól is. Szerintem most nyári szünetre fogunk majd menni, úgyhogy szeptemberben visszatér a Múzsák Podcast, azonban addig is érdemes újra nézni, bepótolni az előző epizódokat. Mancs Marianna és Kancsik Lilka, Múzsák Podcast, 20-as évek. Köszönjük szépen!